Nézd! Nem normálisan elitták-e? Mit akarsz verekedni, hülye gyerek? De ne haragudj, te beizét drogozta magát a hülye gyerek. A téd már meg van bolondóva. Most a bírót akarta megverni. Elképzel úgy, mint Fumi Pézé, soha nem mehet a pálya. Trikó, gyere Pista! Sziasztok! Azt hiszem, hogy hát az, hogy hozzuk a meccset, nem hozzuk. Katikám, szervusz! Robikám, szia! Ja. Laci! Balhé lesz. Összeverekedtek? Azért tudod, még itt a Ilyen őrült ember van, ilyen balhét tud csinálni. nem írják le, Ilyen komosoknak meg kéne állítani a ilyen őrülteket. Na jó van. Vedd fel öreged. Látod, a hülye lipták még most is verekedni akar. Nem van rúgálító. Nem tudják, kötözzétek le! Nem normális. Nem tudom. Ott állom a módban. Gyertek! Itt van egy ember! Hogy telefon? Gyuri!